Hát van egy ilyen mondás, hogy 50 után van még egy dobás, de egy. És akkor azt érdemes megdobni, mert aki azt nem dobja meg időben, annak már nem volt egy dobása, annak lezajlott az élete abban az egy keretben. Úgy szoktam mondani, hogy valahogy így bemaradt ebbe a fiatal fétisbe a reklámszakma. A reklámszakma fiataloké. Pontosan miért? A festészet a fiataloké. A buszvezetés a fiataloké. Miért? Mert úgy néz ki a mi szakmánk, mint hogyha mondjuk a tanárokra lefordítod, akkor azt mondod, hogy 35 után minden, meg ki van égve, fáradt, nem is keres sokat, biztos tök szomorú, ez már ne tanítson gyerekeket, azt úgy eltűnnének a 30 fölötti tanárok. Nem lenne jó. Tekerték a mókuskereket, akármilyen szép és csillogó mókuskerék is volt az, de tekerték, és nem gondolták végig, hogy mi lesz utána. Azt lehet látni, hogy 45 fölött, ha kívülről akarsz valahová bemenni, akkor borzasztó nehéz a dolgod. Voltál a fejvadásznál? Vagy HR tanácsadónál, a coachnál? Azt se tudom, mi az. Tehát, hogy fogalmam sincs, miről beszélsz. Menjek oda, hogy én nagyon értek a filmrendezéshez, tudnál valami munkát. Marha sokan azt hiszik, hogy egyedül vagyunk, és egy kicsit olyan valamelyestán kifordított a Brian életébe, tudod, amikor mindenki ennyisége, én nem. És mi mind magányosak vagyunk, és ott ez a sok magányos ember, és tulajdonképpen valakinek csak el kéne kiáltani magát, hogy fizetek egy kör sört. És lehet, hogy akkor elég sokat tudnánk egymásnak segíteni. Míg menedzserként sikeressé tesz, abszolút nem biztos, nem egyértelmű, hogy vállalkozóként is sikeressé tesz. Sőt, ez a kettő akár egymás ellen is tud dolgozni egy csomó esetben. Van, akiben megvan mind a két fajta kompetencia, vagy át tud tanulni, vagy tud olyan partnertársat találni, akivel ez így jól tud működni ez a helyzet, de a példák azt mutatják, hogy ez nem triviális, hogy meg lesz. Helytelenül úgy vagyok vele, hogy álmokkal tele vagyok, tervekkel nem. És az álmoknak a tervbe fordítása az nekem nehezen megy. Ha eljutunk odáig, mint ahogy eljutottak a csoportjaink résztvevői egy-két ötlet megvalósításáig, úgyhogy ott már projektcégen és megvalósításon és piacra vitelen dolgoznak, de ha csak odáig eljutnak, hogy másképp is lehet gondolkozni a jövő felől, és a munkában töltött idő felől, akkor én azt gondolom, hogy célt értünk. Küzdelmes, amit csinálok,
de mégis úgy éreztem, hogy nem arról van szó, hogy én most itt valamit befejezek, és akkor egy nagy légüres tér van, hanem azt éreztem, hogy valamit befejezek, és elindul valami más, ami nem tudom, hogy lesz. És még most se tudom, hogy van, de minden esetre jó benne lenni. Kalandtúra, ahol az ember biztosító kötél nélkül mászik ki a 10. emeletről és átcsúszik a másik hegyre. Tehát, hogy de mi nem az? Ez minden vállalkozás. Minden vállalkozás, és ez egyébként lényegében, hogy az egész élet az, úgyhogy ennek kis szegmensei is nincs ebben a tenger kalandtúra. Szevasztok!